Ez nem Naruto van. Hát, nem erővel. Dehogy is nem. Az nagy volt. Őske kontaktlencséjét! Anyád is kap ki. Fordulj már meg, nem látlak titeket is. Ja, így állt kóza. Rak fel a kezed az állathoz. Ja, az. Egy a keszit. Gyere, videózol? Jó keményeket ütsz. Ne erőseket, Zolika. Viktor, fogd meg a segít, akkor... Akkor várjál. Fogok a vizét. Azt nincs jussa az. Hogy megválsz? Hogy csingel a nyakába az a... Nézzük. Szaladj már neki a csapónak, te! De ne a hasát próbáld meg! Hát az a legnagyobb pont. Mehet, nincs megállás, mehet. Ez már kell vizsgál!